Este fél 10 van, úgyhogy ideje mesélnem nektek egy szép kis mesét. Egyszer volt, hol nem volt, az Óperenciás tengeren is túl, a jéghegyeken innen, ahol a Titanic elsüllyedt, élt egy szegény család, és ennek a családnak volt 7 gyermeke. A 7. gyermek volt a gonoszok leggonoszabbika. Na most úgy gondolom, hogy kikapcsolták ezt a videót jópára, és rátérhetünk egy elvont, de annál igazabb történetre, vagy történetekre, mert többet akarok elmondani. Egyszer, jó múltkorában összefutottam az egyik barátommal, és mondtam neki, hogy egy kis állapotfelmérést csinálok nálad, és a 2 kezemet a fejére tettem. 2 perc után közöltem vele a végeredményt. Hát drága barátom, van egy rossz, meg egy jó hírem. A rossz hír az, hogy üres a fejed. Nem találtam benne az agyadat. A jó hír ebbe meg az, hogy ezért nem fogsz agydaganatba meghalni. Jó van, de hát akkor mit izzadtál el? Mondja nekem a barátom. Hát azért, mondom neki, mert azért egy kis energiát adtam neked, hogy azért legyen benned valami. Eltelt egy kis idő, megint összefutok vele, és a következőt mondja. Találkoztam egy rejkivel. Nem mondod, voltál Tibetbe? Dehogy Tibetbe voltam. Itt Dabason. Jaj, Dabasi rejki. Az komoly, mondom neki. Na és? Hát azt mondta, hogy azért izzadtál le, mondja nekem, azért izzadtál le, mert én ellen tudtam állni a te energia átvitelednek, és te egy kókler vagy, mert a saját energiádat akarod felhasználni, de ezt nem tudod, és ellenben a rejkisekkel, akik ugye a kozmosz energiát, vagy űrenergiát, hogy mit használnak fel. Igen, mondom, jó, kézcsókoltatom a rejkis barátodat, egyes alá előre ülhet. A következő történet, a feleségem azt mondja nekem valamelyik nap, hogy már régóta zsibbad a jobb keze. Nem akart szólni, de azt mondja, most már 10-15 percenként, és nagyon fáj neki a keze. Kezelés alá vettem, a jobb könyöke és a jobb vállába volt a gond, és meggyógyítottam neki. Jobb lett, sokkal jobb lett, még egy kezelés kell, mondta az anyuka, mert akkor lesz tökéletes, de már így is 100-szorta jobb, mint ami volt. A bal mellén volt egy piros foltocska, hát ugye itt mázlim volt, mert itt nem kézrátételes gyógyítást alkalmaztam, hanem szájrátételest. Hát nem tudom, hogy aztán neki jó-e volt, vagy se, de nekem jó volt. Ez kis kiváltságot élveztem. Igen ám, de az anyuka elment a fodrászhoz. És ugye ott többen ültek, és vártak a sorokra, beszélgetés, és kérem szépen ott is ő is összefutott egy rejkissel. Hát, hogy Dabason mennyien csoda ember van, ez egyszerűen itt van a Bermuda háromszög.
És ugye mondja a csajszikám, hogy hú, hogy ő miket tud, hogy hú, de jó, meg minden, és akkor mondja neki anyuka, hogy hát az én párom is olyan keze van, és annyira jó, a gyerekek is annyira élvezik, hogy hihetetlen, és mindent csin, meggyógyít, és csak az a baj, hogy elfárad apuka, és meg fáj neki. Erre ez a Reik is azt mondja, hogy hát azért, mert ő is azt mondja, hogy a saját energiámat használom fel, és nem vagyok védett, nincs védettségem, és ez rossz, mert saját magamba is kárt tehetek, mondja. Hát és akkor én itt ugye mesélt még anyuka egy csomó mindent, hogy mik vannak ezeknél a rejkiseknél. Az egyik, amin ugye besírtam, hogy titokfogadást kellett nekik kötni, titoktartási szerződést. Bizony. Mert nagy dolgok vannak itt a rejkiseknél. Most nekem erre az a véleményem, hogy ahol titoktartási szerződést kötnek, ott az nem véletlen. Tehát ott olyan dolgokat csinálnak, amely nem éppenséggel tisztességes. Ha ők egy szabad energiát használnak, illetve továbbítanak, akkor nem tudom mi ez a nagy titokzatosság, de hát ez legyen az ő bajuk. És akkor azt is mondják, hogy ugye ő most a harmadik szintet fogja elérni, ilyen izék vannak, mint a karatésok, nagy danok vannak, és ő a harmadik szinten van, és most 3 napra bezárkóznak, ami azt jelenti, hogy a külvilágtól teljesen elzárják magukat, és semmi, mind a pápa választás, ez egyszerűen megáll az agyam, mind a pápa választásnál. Ugye, ahol pápa szem van, de pápa fasza nincsen. És azt mondja, nagyon nem beszélhet dolgokról, sem meg semmit, úgyhogy pénzről nem beszélhet, és holott én úgy érzem, hogy itt nagyon a pénzről szól ez az egész rejkis történet, de hát most ez legyen az ő bajuk. És akkor elmondom, hogy mi történt velem. Betyárosan elkezdett fájni a bal csuklóm. Nem a maszturbálástól, nem a nematót, mert azt a jobb kézzel csinálom. Ha változatosságot akarok, akkor a bal kézzel is, de jobb kézzel szoktam, tehát nem a nem, hanem a rengeteg stilezéstől, a fűrészeléstől, és hát nekem akkor nagyon nagy a fájdalom küszöb, tehát amikor nekem valami fáj, te már rég beszartál, és nem tudtam, mit kezdjek a fájdalom, hogy a gyógyszereket nem szedek, nem vagyok gyógyszerevő, tehát abszolút távol álltam tőlem. És akkor az egyik éjszaka kombányt őriztem, és hát mondom, mit csináljak a fájdalommal, eszembe jutott, hogy na, magamhoz nyúlok. Levettem az órát a bal kezemről, és a jobb kezemet rátettem a bal csuklómra. Egy pár perc után éreztem, hogy lüktet a jobb tenyerem, a bal kezem meg zsibbad. Egy 10-15 perc elteltével éreztem, hogy a fájdalom enyhül, és egy óra után teljesen elmúlt ez a hatalmas fájdalom. Hazamentem, mondom anyukának reggel nagy örömmel, hogy na édesem, képzeld el, hogy nem fáj a csuklóm, hogy jót tettem magamon. Nem mondom most, ha azt mondja ugye a Reik is, hogy ez nem jó, hogy akkor most itt bennem kering a fájdalom, hogy itt egy körforgás van, vagy mi van? Mi van ilyenkor? Erre mit tud mondani a Reik is? Meg ugye azt mondja, ja igen, azt mondja a Reik is, hogy ugye a saját energiámat használom fel, csak az a helyzet, hogy
amikor én ráteszem akár melyik testrészre, vagy akár kire a kezemet, a kezem elindul magától, tehát nem én vezérlem, tehát azt valaki vesz, és a fájó pontnál megáll. Tehát akkor az én energiámról beszélünk, vagy, tehát én abszolút nem értek ehhez. És akkor azon gondolkozok, meg gondolkoztam meg, hogy keresem magam, tehát hogy én vajon most én hova tartozom. Jó, a hülyékhez, no, de hát azon belül is. Ugye azon belül is, hát azért a hülyét meg a zsenit ugye egy pinaszőr választja el. Tehát azért nagyon sok híres emberről tudunk, akik hóthülyék voltak, de hatalmasat alkottak. Nem akarok itt most neveket sorolni, de ugye hatalmas színészről is tudunk, aki a Dili házba lakott, de forgatáskor kihozták, és egy hatalmas színészi produkciót mutat, és utána visszavitték a Dili házba. Tehát, hogy és akkor ugye néztem a sámán, meg a táltos, meg a rejkép, de hát nem. Tehát mit tudom, ott van ez a magyar Kovács Magyar András, vagy magyar Kovács Magyar András, ha jól emlékszem. Ugye, hát ez is, ő oszt minden gyógyít meg, azért, aztán olyan pénzek voltak a háta mögött, hogy hihetetlen. Vagy itt van ez a Varga, aki ugye a szegény bajort gyógyító, jó, nem miatta halt meg a bajor, mert mondott, tehát ő de ott is micsoda pénzekről beszélünk, tehát én nekem, és ugye ezeknél a rejkiknél is, hát ez valami hihetetlen, hogy én nem akarok. Ez az egész egy nagy maszlag, ugye ezt meg kell, az ember úgy bekapja, megrágja, az kiköpi, tehát ez nem, úgyhogy fingom sincs az, hogy most én egy a lényeg, hogy nekem hatalmas az empátia készségem, nem tudok tévét nézni, a bármit látok, főleg a kisgyerekeknek, ugye a rákos, hát én sírva fakadok, és legszívesebben magamhoz ülenném az egész világot, és meggyógyítanák mindenkit. De ez hogy akire én ráteszem a kezem, oda teszem, az meggyógyul. Vagy nem, de általában meggyógyul, és kész, hogy ezt most minek nevezzük, vagy ez hogy működik, nem tudom. Én egy nagyon, hogy mondjam, kételkedő ember vagyok, én nem hiszek. Ezt muszáj elhinnem, mert ugye a feleségemet, családomat és a pár közeli hozzátartozott gyógyítók és saját magamat, és nagyon jó ered, hát meggyógyul, tehát nem volt olyan, aki nem gyógyult meg. Ennyi. Tehát, és hogy hova sorol, nem tudom. Hát és ezt most azért is teszem videóra, hát ha valaki okos ember itten, mert ugye nagyon sok okos ember van azért, hát ha valaki esetleg meg tudja nekem mondani, hogy hova tartozom. A banknak nem, mert hitet nem veszek fel, tehát oda nem tartozok. A többi meg nem érdekes.